Hétfő reggel fél 8-kor élőlánccal és énekléssel demonstráltak a budapesti Fazekas Mihály gimnáziumnál az oktatás helyzete miatt. A Fazekasról azt érdemes tudni, hogy ez az ország egyik legjobb iskolája. Mindenképp szeretnénk kiállni a tanáraink, az oktatás és az iskola mellett. Én személy szerint nagyon kötődöm ehhez a helyhez, mert ide járt mindenki, én is 8 évig. És abszolút nem érzem felnek, hogy ezek az emberek, akik ennyit hozzájárultak ahhoz, hogy mi bejussunk tényleg a egyetemekre, ennyi pénzért ilyen munkát végeznek, és szerintem mindenképp változásra van szükség az egész rendszerben. Tanárok! Itt vagyunk! Akkor álljanak oda az iskola elé élő láncba. Öreg diákok! Itt vagyunk! Másrészt meg csak az irántuk érzett tiszteletből, hogyha már ők tanítottak minket ennyi éven keresztül, és ők készítettek fel oda, ahol éppen vagyunk, akkor képviseljük őket így módon. Szeretnénk szolidaritást mutatni a tanárainkkal, hogy kapjanak megbecsülést, mind a kormány, mind a társadalom részéről. Meghallja szerinted a kormány ezeket az akciókat, amiket mostanában azért ugye elég sok hasonló jellegű esemény volt? Hát ha nincsenek hallás problémáik, akkor gyanúsan, de mindig lehet úgy tenni, hogy az ember nem vesz valami fontosat észre. A bátyám mondta, aki szintén ide járt 11-es, hogy náluk beszakadt a plafon, és egész télen hideg lesz, mert be fog fújni a szél. Nagyon-nagyon le van romolva az oktatás, tehát csak meg kell nézni az épületek állapotát, a felszereltséget a legtöbb iskolában, és hát gondolom, hogy a vidéki iskolák ebből a szempontból még sokkal rosszabb helyzetben vannak. Hát a tanárok meg fáradtak, tehát a legtöbbünk azt gondolom ebből a fizetésből nem él meg, tehát kénytelenek vagyunk délután gürizni. Most képzeljük el azt a tanárt, mondjuk, aki, és ez most nem vadállítás, még plusz este 8-ig dolgozik, hogy valahogy kiegészítse a bérét, és aztán utána jön be reggel 8-ra, és ez így megy egész héten. Itt olyan tanárok dolgoznak, akik tényleg mindent beletesznek a tanításba. 0-24-ben itt vannak, 0-24-ben tanítanak. Ha ezt nem fogjuk tudni megcsinálni, mert másodállásokat kell vállalnunk, amit egyébként rengetegen vállalnak a tantestületben, sokan azért is nem tudtak itt lenni egyébként, akkor ez is veszélybe kerül. Mi még itt egy külön sziget vagyunk, de ezt a szigetet is el tudja mosni az ár, hogyha éppen úgy van, és ez az, amit érzünk, ez az, amiért azt gondoltuk, hogy most mindenképpen ki kell állnunk. 2014-ben, amikor az új pedagógus bértáblát elkészítették, ugye a mindenkori minimálbér volt a vetítési alap. Fél év múlva gyakorlatilag ezt eltörölték, és rögzítették a 8 évvel ezelőtti szinten, tehát hoznak egy törvényt, utána ezt áthúzzák, magyarul szóval semmibe vesznek minket, becsapnak minket. Most, hogy bejött ez az infláció, most már főleg látszik, hogy mennyire nagyon kevés itt a fizetés, és tényleg megélhetések múlnak ezen. Ebben a gyakorló iskolában rengeteg tanárjelölt jár, és amikor látjuk azt, hogy milyen tehetséges tanárjelöltekről van szó, de közben nem tudja kifizetni a budapesti albérletárát, akkor ezért fáj a szívünk. Úgyhogy ezért is álltunk ki. Az osztályból hányan vesztek részt ezen az élőlánc? Szerintem így körülbelül 10 vagyunk itt az osztályban. Igen. Ugye a tanárok meg senki nem kérhet senkit arra, hogy itt legyen, hiszen ez abszolút egy önkéntes dolog, és abszolút ugye nem is legális ezt így iskolának szervezni, ezért ez egy olyan dolog, hogy mindenki, aki úgy gondolja, tudunk róla, hogy van, és aki úgy gondolja, az eljön, aki pedig úgy gondolja, az otthon marad. Itt most körülbelül 50, de valószínűleg valamivel több kolléga csatlakozott ehhez a demonstrációhoz. A többiekről igazából nem tudunk. Nyilván van, aki csatlakozott volna, de nem tudott itt lenni. Valaki pedig úgy gondolja, hogy ő inkább az adott feltételek mellett tovább is dolgozik. Akár az attól való félelmében mondjuk, hogy ez még rosszabb lehet, de hát már így is elég rossz, és egyre rosszabb lesz ennélkül is. És hát a polgári engedetlenség az viszont természetesen már nagyon kockázatos. Ezt láthattuk is, hogy tankerületi vezetők milyen leveleket küldtek ki, gondolom felsőbb utasításra. Milyen a hangulat most mondjuk mi az osztályban, így látva így a oktatás problémáit? Hát, hogy is mondjam, nem szeretjük most a Fideszt jelenleg. Nem nyomja rá a bélyeget nálunk az osztály hangulatra. Tanárok is ugyanolyan odaadással és beleéléssel tanítanak, úgyhogy igazából nem is látszódhat meg valamilyen szinten, hiszen szankciók lennének, úgyhogy ugyanolyan lelkesen tanítanak, ugyanannyira szeretnek minket, és igazából az osztályhangulat is ugyanolyan,
hogyha meg tudunk valamit tenni értük, azt megtesszük. A tanárok nem igazán szoktak tehát erről így ilyen hivatalos módon egyáltalán nem beszélnek, max talán néha ilyen kis vicceket mondanak róla, de nem mondanak róla semmit nagyon. Amikor például jöttek ezek a hírek, hogy igazániból nem feltétlenül egyértelmű az, hogy engem fog azt tanítani, aki eddig is tanított, akkor még jobban figyeltem órákon, hiszen rájöttem arra, hogy egyáltalán nem egyértelmű, hogy úgy vannak a dolgok, ahogy vannak. És mióta mondjuk ide jártok, azóta volt már olyan pedagógus, aki mondjuk amiatt ment el, vagy tudtak-e olyanról, aki mondjuk azért ment el, mert nem voltak rendesen megfizetve? Hát igen, volt egy 7-es fizika tanárunk, emiatt hagyta ott az iskolát, pedig az osztály nagy része nagyon szerette, beleértve magamat is. Mit szóltak ahhoz, itt a tüntetésen is elhangzott, hogy a kormány az uniós forrásoktól teszi függővé azt, hogy mennyire tudja megemelni a tanároknak a fizetését? Hát ez őszintén szóval szerintem egy kicsit felháborító, hogy ez a hozzáállás van a kormány részéről. Most Brüsszel azért fizesse attól meg a tanárokat, amikor ez nem az ő felelősségük, hanem a kormányé. Hát elment a Vodafone-ra, nem? Meg minden felesleges dologra. Hát ez szerintem egy hatalmas vicc, hogy arról szól az egész kampányunk, hogy állítsuk meg Brüsszelt, ez meg az meg amaz, de a tanárok fizetése mégis azon múlik, hogy az uniótól kapjunk pénzeket, szóval én ezt nem tudom komolyan venni. Mennyire lát mondjuk reális esélyt arra, hogy rendeződhet a helyzet olyan módon, hogy mondjuk javuljon és ne tovább romoljon az oktatás helyzete? Hát azt gondolom, hogy ez csoda kellene. Tehát igazából mindannyian úgy állunk ki, hogy szinte elképzelhetetlennek tartjuk, hogy miután ilyen hosszú időn keresztül semmibe vettek bennünket, bármi is történjen. Az oktatáspolitika, ha egyáltalán van ilyen, megosztja a társadalmat. Sokszor kapjuk azt, hogy mi lusták vagyunk, pár órát tanítunk délelőtt, a szünetekben, téli, nyári szünetben idézek Facebook bejegyzésekből, rohadunk. Tehát, hogy ezt el lehet érni, és ez gyakorlatilag azt gondolom, hogy persze a mi szégyenünk, a pedagógusoké, hogy ilyen emberek léteznek az országban, de ettől függetlenül azt gondolom, hogyha nem állnánk ki, akkor ezzel egy olyan példát mutatnánk a diákoknak is, amire joggal válaszolhatnának úgy, hogy ők is jelvényeket készítenek, és kiosztják a tanároknak azzal a felirattal, hogy gyáva vagyok.